hogy a pestcsába fért be a vonatba. Engem nem izgat, mert én vagyok a legszebb. Tiramisu hegyek, milyen szépek, még sosem jártam itt. Ez Mátra, nem Tiramisu hegyek. Pálvörösmart az egy falu. Tanár úr, én nem tudok kínaiul. És értettük, Matrafüred a Mátra-hegység déli oldalán fekszik, a Kékes tömbjének délnyugati lábánál 320-390 méteres tengerszint feletti magasságban a Bene-patak völgyében. Délfelől Gyöngyös, észak felől Mátraháza irányából a 20... Vízugrás! Mi a fene? Ez egy őrült robot! Jű, ez a koncert, Zoé! Ja? Te miért etted meg a csokit? Jó, hogy félig démon vagyok. Azt hittem ember vagy. Szia, anyu! Anyu, miért? De aranyos vagy. Ki vagy? Rumi! Gyöngyös, is that a village or a town? What the fick you? What kind of demonic technology is this? Miért vagyok macska? Ezért ufé-uflexi. Daxi! Vagyok az aranylány, énekelek. Ezért nem szabad énekelni, miközben sétálsz. Csobbanok a vízbe, de boldog vagyok. Engem is felraksz a fára? Nem, mert te nem dísz vagy. Wow, mi történt veled? Miért lettél ilyen? Csak? Zoe, ez egy híd. Gyerünk, érezd a ritmust, égessük fel a színpadon. Ez a pizzéria olyan nagy, mint az enyém. Tied? Tűnj el innen, te kis óvodás! Marionette, it's good to see you. I'm Zoe. Mi vagy te? Te mi a fene vagy? Srácok, tényleg ennyire ijesztő vagyok. Mit tanultatok ma, gyerekek? What did you learn today? I don't know, teach. I slept through class. History's boring anyway. I'm sorry, what? Same. Yep, totally. Out. Now. And that's a one. Aww. Az Árpád-ház megalapította a Magyar Királyságot. Párizs, Franciaország fővárosa. Az ország északi részén, a Szajna két partján, Ile-de-France szívében terül el. Több mint 2000 éve lakott hely, ma pedig Európa egyik legnépesebb és legpezsgőbb városa. A városképét a monumentális Eiffel-torony, a diadal... Én egy kami vagyok. Oké, és én mivé változom? Mondd ki a varázsszót. Felhő légy. Felhő légy! Hú, de izgalmas! Hideg volt. Hát te tényleg hülye vagy télen. Na jó, vicc volt. Itt a tél! Nem! Én megyek Kínába gyalog! Look how beautifully it's snowing here this winter, Marinette. Yes, I see. Wow, big deal. Utálom az esőt. Miért nincs napos idő? Mi a baj? Na már csak te hiányoztál. Salut mon pote, comment vas-tu? Ki vagyok? Tu n'es pas moche! Ez kicsit para... Mi ez? Egy kanyon! Jaj, na, én mentem! Megjöttem! Salut mon pote, comment vas-tu? Csuki vagyok. Tu n'es pas moche. Bon voyage.
Csuki vagyok. Beszélek franciául nagyon jól, sinsein haus orerén pám. Ez egyes. Kiszállsz a házból. Én tudok franciául. Étes vui mai son un arbre. 5-öst adok, okos vagy. Hűha! Mi vagy te? Fa. Gyere be a plázába, nagyon jó! Tudok repülni, de mégsem. Leszállok Dubaiban. Köszönöm. Te mi vagy? Egy fa. Snow. Now I like this, but why isn't it in the planes? Hi, Mom! Now that would be needed. I'd rather transform. Te mi vagy? Fa? Egy fa. Na legalább első leszek. Jaj, mi lesz a séf reakciója, mit fog mondani? Na legalább első leszek. Jaj, mi lesz a séf reakciója, mit fog mondani? Cuki vagyok. Nem! Irány Írország! Cuki vagyok. Nem. Irány Írország. Írország jövök. Chloe, elvesztetted az eszedet, szegn anomatronik! Mit érdekel engem ez? Tűz, tűz! Ez nem ajánlott nyulaknak. Nem értem, miért jöttünk ide. Azért, mert sztár vagyok. Nekem hírnév kell. Én sokkal híresebb vagyok, mint te. I love the detail on the colonial buildings and the uniformed soldiers. The desert landscape adds a challenging dynamic. Nem értem, mi értelme volt ide jönni. És sztár vagyok. Kell a hírnév. Én sokkal híresebb vagyok, mint te. Figyeljetek, Szerbia! Most megtudjátok, mit jelent az igazi sztár! Ты хорошо говоришь по-русски. Спасибо, брат. Но я русская. Ладно, но неважно. Azok a hegyek mik? Azok a hegyek. Nem tudod, mi az a hegy? Azok a hegyek. Mik? Olyan, mintha valami díszlet lenne. Nem mondd már, hogy nem tudod, mi az a hegy. Ez itt a Mátra széle. Rózsaszent Márton büszkesége. Oké, csak eddig maximum felhőkarcolókat láttam közelről. Akkor ideje barátkozni a valódi magaslatokkal. Gyere, mutatok egy kilátót. Csak azok a hegyek. Mik? Olyan, mintha valami díszlet lenne. Nem mondd már, hogy nem tudod, mi az a hegy. Ez itt a Mátra széle. Rózsaszent Márton büszkesége. Oké, csak eddig maximum felhőkarcolókat láttam közelről. Akkor ideje barátkozni a valódi magaslatokkal. Gyere, mutatok egy kilátót. Csak Ez a kedvenc képem. Nézd! Ez ijesztő Tökéletesen beszélek kínaiul. Akkor halljam. 我是一个圆顶. Oké, de mindegy. Menő szobor vagy, csak nem a világ legnagyobbja. De miért nem tetszik az aranyszínem? Tetszik, csak 60-ban kicsit fura. Akkor majd megnézem János hídán. Az öregség a legváratlanabb dolog. A dráva eladó. Az egy folyó, ha nem tudnád. Ha, engem te beoltasz.
Én Chloe vagyok, a polgármester lánya. Hölgyeim és uraim, a Drávama különleges áron eladó friss csillogó víz, csak vigyék! Chloe, tedd le azt a táblát, az nem egy hordóvíz, hanem egy folyó. Egy folyó, mindegy. Ha fizetnek érte, elviszik. Most komoly, nem ismersz meg. Én vagyok Chloe. Azok a hegyek. Mik? Olyan, mintha valami díszlet lenne. Nem mondd már, hogy nem tudod, mi az a hegy. Ez itt a Mátra széle, Rózsaszent Márton büszkesége. Oké, csak eddig maximum felhőkarcolókat láttam közelről. Akkor ideje barátkozni a valódi magaslatokkal. Gyere, mutatok egy kilátót. Fényben ragyog az ég, béke száll, szívünkben a remény. Hé, mi a baj? Miért sírsz? Chloe kinevetett, meg kigúnyol. Elég nagy a képe, így akar kitűnni. Egyszer már száműztük Párizsból, mert Tudsz segíteni nekem? Bocs, de nem. Csak kérdeztem. Te nem ismersz engem. Én vagyok Chloe, a polgármester lánya, és nem fogok segíteni ilyen gyáváknak, úgyhogy kopj le. Csak kérdeztem. Gyáva! Na már csak te hiányoztál. Azt hittem, jó útra tértél, Chloe. Mit látsz a képen? A te házad. Te teljesen. Hogy merészelsz ide küldeni? Hé, jön! Tarts ki, már mindjárt itt vagy! Lila, tényleg fut. Gyors, mint a szél. Nézd csak, pár másodperc és eléri a kanyart. Amint odaér, intesz neki, jó? Megpróbálom, csak remélem jól van. Utálom a könyveket, miért mindig én? Én nem fogok helyetted olvasni, azt felejtsd el. Sziasztok, bocs a késésért. Én addig megvacsoráztam. Nem láttam Katicát. Szerencsére. Te kemény vagy. Ja. Ez hó. De utálom. Végre havazik, ritka ez Párizsban! De érdekel engem. Megjöttem, boldog karácsonyt! Még jó, hogy tudok Hé, varázsolni. nem hiszem el, hogy Jupiterre küldted! Mi ez? Mit akarsz itt Equestriában? Semmi között hozzá. Oké. Csak kérdeztem. Mit akarsz itt Equestriában? Semmi között hozzá. Oké, csak kérdeztem. Inkább figyelj.